Говорит Москва. Megszakítjuk adásunkat. Putyin kiadta a parancsot, minden orosz hazafinak 8 gyermeket kell szülni, akiket a különleges hadműveletébe vezényel Ukrajnába. Kapcsoljuk szibériai Rin-Tin-Tin hálószobáját. Pepe. Hallottad, mit mondott Putyin? Azonnal csinálj nekem 8 gyereket. Nem hallasz a szép szóból, kelj fel és lépj akcióba. Még egyszer ne mondjam. Szót kell fogadnunk? Pepe. Hallottad, mit mondott Putyin? Azonnal csinálj nekem 8 gyereket. Nem hallasz a szép szóból, kelj fel és lépj akcióba. Még egyszer ne mondjam. Szót kell fogadnunk? Pepe. Hallottad, mit mondott Putyin? Azonnal csinálj nekem 8 gyereket. Nem hallasz a szép szóból, kelj fel és lépj akcióba. Még egyszer ne mondjam. Szót kell fogadnunk?